Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ebben a videóban Ivona Mogila-Lizovska esetéről fogok nektek beszélni. Ivona 1961. augusztus 22-én született Boroszlóban, Lengyelországban és Lodz városában élt eltűnésekor. 2 lánytestvére van. Szülei azt akarták, hogy orvos legyen, de ő nem szerette a vér látványát. Az egyetemet Lodzban végezte, először lengyel filológiát végzett, majd mesterizett kultúratudományokban, filmtudományi mellékszakkal. Néhány évig Németországban dolgozott egy étteremben, majd mikor elég pénzt összegyűjtött, visszament Lengyelországba és megvette egy házat, ezt eltűnésekor épp felújította. Ivona 31 évesen tűnt el, ekkor újságíróként dolgozott a Tele24 tévéadónál, és egyszer már házas volt. 1987-ben vált el férjétől, de nem voltak sokáig külön, 2 évvel később ismét összejöttek. A férfi nevét nem fogom megjegyezni, meg lehet találni a forrásokban, tekintve, hogy mit fogok mondani a következőkben, talán ez egy jobb ötlet. Amúgy a férfi idősebb nála, és harcművészeti oktató mai napig, jiu-jitsut tanít. Végig a férjeként fogom emlegetni, de ugye, ahogy említettem, elváltak. Nem tudom, ha ugye ismét megházasodtak-e, miután 2 év után összejöttek, vagy sem, de férjeként fogom emlegetni, mivel nem akarom a valódi nevét használni. Szóval 1992-ben vagyunk Lengyelországban, november 10-e. 8 óra után pár perccel Ivona édesapja, Ádám meglátogatja a lányát. Ő aznap érkezett Jugoszláviával, ahova kereskedelmi célból ment. Az apa egyből lánya házához ment, mert izgatott volt átadni neki a kedvenc pezsgőjét, amit külföldről hozott. Beszélgettek egy kicsit, majd az apa hazament, nem vett tőle rendes búcsút, mert aznap este találkoztak volna. 4 óra körül Ivona meglátogatta édesanyját, aki egy helyi halüzletben dolgozott, és elvette a szülei házának kulcsát, elment a szülei házához, elvitt onnan valamit, ha jól értettem, kész ételt vitt el, amit majd a házánál dolgozó munkásoknak adott volna, meg gondolom a lányának nem volt ide ezt elkészíteni, az anya elkészítette, és ő ezt elvitte volna a munkásoknak, de ebben nem vagyok 100%-osan biztos, mivel csak egy forrásban olvastam. Szóval 16 óra körül megy meglátogatni édesanyját a halüzletben, majd 19 óra körül látják utoljára a munkások, akik a házát újították. Férje 22 óra körül jött vissza munkából, és ekkor már nem volt otthon felesége. Mikor aznap este nem ment el vacsorázni, szülei aggódni kezdtek, és elmentek a házához megkérdezni, hogy mi történt. Ivona férje azt mondta a családnak, hogy felesége nem jött még vissza, és biztos dolgozik. Először senki nem gondolt semmire, ugyanis a lány sokat dolgozott, és nem volt furcsa, hogy éjszaka ott maradt volna a tévé csatornánál, főleg mikor egy nagyobb eseten dolgozott. Másnap az édesapa megint elment a házhoz, ekkor a férje azt mondta, hogy Ivona biztos elment Németországba, meglátogatni azokat az embereket, akinél egykor dolgozott. Nem mondják ki pontosan a forrásokban, de szerintem arra utalnak, hogy ezt azért tette volna, mivel időközben jó kapcsolatot ápolt az egykori munkáltatójával, szóval nem dolgozni ment volna, vagy ilyesmi. A férje szerint ez volt a legvalószínűbb magyarázat arra, hogy miért nem ment haza, és megemlítette azt is, hogy nem találta a nő útlevelét a házban, és egy adag ruha is hiányzott. November 19-én jelentik csak be eltűnnek, mivel lejár az a hét, ami alatt Ivona állítólagosan Németországba tartózkodott volna. Az eset teljesen kihűl, és a család, mivel ennyire kétségbe vannak esve, különböző látókhoz fordulnak, és egyesek azt mondják, hogy a fürdőszobájában gyilkolta meg egy magas, tőle idősebb férfi Ivonát. Más látók azt mondják, hogy egy helyi lagunába kell keresni a testet, ekkor az apa búvárokat fogadott fel, de nem találtak semmit. A ház udvarán lévő szeptikus tartályt is ellenőrzik, és találnak is csontokat, de végül kiderül, hogy ez állati eredetűek. Tudjátok jól, nem szoktam megjegyezni, ha látók vannak különböző esetekben. Itt csak gondoltam, megjegyzem, ugyanis a család ezt fontosnak tartotta nyilvánvalóan az évek során. Ez nem azt jelenti, hogy én hiszek benne, de elmondom nektek. A nyomozók aztán saját maguk is felássák a teleknek az egy részét, és elég mélyen a földben találnak egy zacskó ruhát és egy feltekert szőnyeget. Először a médiában ez úgy jelent meg, hogy a család ezt beazonosította, mint Ivona tulajdona, szóval a ruha is az övé volt, és a szőnyeg is, de később az egyik lánytestvére elmondja a médiának, hogy ez valójában nem így volt, nem az övék voltak a ruhák, nem tudják, hogy kerültek a földbe, de igen, nem tartoztak hozzájuk. Mivel erről beszélek, tudhatjuk, hogy az eset kihűlt. 2005-ben holtnak nyilvánítják Ivonát, majd 2007-ben, miután évekig lezárva vagy felfüggesztve állt a nyomozás, újra nyitják egy rövid időre. Ezt azért tették, hogy újra felkutassák a házaspár akkori házát, nyilván arra gondolva, hogy az akkori férjének köze volt az egészhez. Nincs túl sok elmélet, mivel nincs túl sok információ erről az egész esetről,
Nem azért, mert a média nem foglalkozott volna ezzel, inkább azért, mert egyszerűen a nyomozók nem találtak semmit onnan, hogy Ivona állítólagosan elhagyta a házát. Érthetően több elmélet is van azzal kapcsolatban, hogy mi történhetett. Az egyik legjelentősebb, hogy Ivona volt férje, tett valamit vele, majd megszabadult testétől. Az évek során egyszer sem volt ő letartóztatva, és indítékot sem tud senki megnevezni. Egy másik elmélet, hogy újságírónként olyan eseten dolgozott, ahol veszélybe sodorta saját magát, és valaki annyira nem akarta, hogy egy igazság napvilágra kerüljön, hogy tettek vele valamit. Az is lehet persze, hogy szabad akaratából szökött volna meg, vagy pedig valóban eljutott Németországig, ahol valami történt vele. Szülei soha nem adták fel a keresést. Apukája az, aki inkább felvállalja az interjúkat, kétségkívül, hogy levegye az anyáról a terhet. Ádám gyakran beszél arról, hogy sokat álmodik lányával, aki mindig kéri, hogy menjen vissza dolgozni és folytassa az életét. Ha bármilyen információtok van az eltűnésről, vegyétek fel a kapcsolatot a lengyel rendőrséggel, a jelenlegi elérhetőségeiket most lehet látni a képernyőn. Ez volt Ivona Mogila-Lizovska esete, és igen, mint az előző videó, ez is egy nagyon rövid volt. Szeretném, hogy több mindent el tudjak mondani, de erre most nincs lehetőség. Mégis fontosnak tartottam, hogy bemutassuk ezeket az eseteket. Európában élünk, és mint mindig arról panaszkodok, hogy úgy érzem, nagyon nehéz megtudni különböző esetekről, pedig ebben az esetben is lehet, hogy a lány Lengyelországból Németországba ment, és németül nincsenek is források ezzel kapcsolatban, szóval igen. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Találkozunk a következő videóban, addig vigyázzatok magatokra, és legyetek jók. Sziasztok!